Üdvözlöm! Ebben a rövid videóleckében arról lesz szó, hogyan szerezhet egy saját segítőt magának. Ha további kérdései vannak, akkor a rendelkezésre állnak tehát olyan Fanbox által megválogatott és kijelölt úgynevezett success coachok, azaz mentoroknak nevezett személyek, akik az ön segítségére vannak abban, hogy elkalauzolják önt az oldal különböző rejtelmeiben. A mentor egy olyan személy, akihez bármilyen jellegű kérdésével és problémájával fordulhat. Arra lettek kiképezve tehát, hogy segíteni tudjanak önnek a Fanbox céljainak és működésének a megismerésében. A mentor az a személy is egyben, aki jóváhagyja az ön hirdetéseit, illetve az eladásra szánt termékeit, szolgáltatásait. Ahhoz, hogy kapcsolatba kerülhessen a saját ingyenes mentorával, kattintson a nyitó oldalon a Start menüpontra. Meg fog jelenni a Start alatt a Learning Center, azaz oktatói központ, itt vannak az oktató videók, és itten fog találni jobb oldalt egy ilyen nagy zöld gombot, amire önnek az lesz ráírva, hogy Get your own free success coach, azaz szerezzen magának egy díjmentes mentort. Egyszerűen kattintson erre a gombra. Amint láthatja, meg fog jelenni egy ilyen felugró ablak, ahol kiválaszthatja az ön saját nyelvét, és választhat aközött, hogy a rendszer válasszon önnek egy mentort, vagy választhatja azt is, hogy ön szeretné kiválogatni saját magának. Ebben az esetben meg fog jelenni egy másik ablak, ahol fel lesznek a mentorok sorolva, böngészhet közöttük, és kiválaszthatja a zöld Become Client, azaz ügyfélé válás gombra kattintva azt a szemét, akit szeretne mentorálnak. Egy megjegyzés a magyaroknak, javaslom, hogy ha magyar mentort szeretne, akkor is azt válassza ki, hogy All Languages, azaz minden nyelv, mert ebben az esetben biztosan az összes mentor meg fog jelenni, és így az összes magyar nyelvi mentor is, mert egyébként nem biztos. Két magyar nyelvi mentor van Balázs Tivadar, angolosan Tivadar Balázs, illetve még egy magyar mentor, Miskolci Erika is a felvétel készülésének az időpontjában, tehát két magyar mentor van. Amint a zöld gombra kattintott és kiválasztotta a mentorát, egy pár percen belül egy üzenetet is fog kapni a mentorától, a Fanbox levelező rendszerén belül, és ilyen módon már kapcsolatba is került azzal a személlyel, aki önnek személyesen segíteni fog. Köszönöm szépen a figyelmét!